Rohadjál meg. Menj már be. Rohadjál meg. Miért nem mész? Miért nem mész? Áruld már el, te tőgyarcú barom. Gyerünk, gyerünk. Hát nem lépsz le, nem lépsz. Hát lelép. Menjél! Anyádnak köszönt meg, hogy nem vágott a falhoz születés után rögtön. Hát ez is megáll, nem megy. Menjél már, pöcsömöccse! Te meg dudálj anyádra. Hülye gyerek. Hát szétbasz az ideg. Mit dudálsz? Anyád temetésén dudáljál, faszomöccse. Jaj! Mi az anyádat idegeskedtál? Ne pamfogjál, nyugodjál már le! Kockázatok és mellékhatások, olvass el, rohadj meg, csinálj, amit akarsz.